templom a Közel-Keletben. Eredetileg ide ez felépült egy nagy templom. Az első templom, ami ide épült, az angyali üdvözlet tiszteletébe, az egy bizanci templom volt. Azt lerombolták még egyszer a perzsák 614-ben, és akkor az úgy állt romokba egészen a 17. században. A 17. században megkapták a Ferencrendiek a telket ajándékban, és felépítettek ide egy kis kápolnát, ami sokkal kisebb kápolna volt, egy helyre, ahol azelőtt ott állt egy nagyon nagy keresztes idejéből egy nagyon nagy templom, a legnagyobb templom, amit a keresztesek építettek ebben a földön, ezen a földön, itten. És annak a maradékjai ott vannak eltéve a Rockefeller Múzeumban, Jeruzsálemben. Lehet látni nagyon sok